Végre a torta legnagyobb, nem ugyanazt a tortát kell, amit összeletre vágjuk. Jól teljesített a városgazdasága 2017-ben, mondta el Görgényi Ernő a Városháza dísztermében megtartott újévi fogadáson, ahol a polgármester az előző évet értékelte. A helyi vállalkozások sikerét is mutatja, hogy tovább nőtt az általuk befizetett iparőzési adóból származó bevétel, ami azt jelzi, hogy az ő bevételük is nőtt. Az idei év is lendületesen indult, hiszen január elején hadgyulai cég érdemelte ki a Magyar Brands kitüntetést. Egy település akkor lehet eredményes, a polgárai igazi közösséget alkotnak, akik mindig azt nézik elsőként, mi az, ami összeköti őket. Ezen felül nagy kincs, ha megvan az összhang, a helyi gazdaság szereplői, a civil közösségek, az önkormányzat, az országgyűlési képviselő és a kormányzat. Hagyományosan az újévi köszöntő után adják át a sikeres gyulai díjakat. Idén elismerésben részesült Bagosi Sándor, a Digbilt Kft. Ügyvezetője, akinek vállalkozása több mint 200 főt foglalkoztat a városban, és jelentős a karitatív tevékenysége is. Nem véletlenül van 98 megváltozott munkaképességű dolgozónk, úgyhogy elég nagy tervünk van az embereknek a segítése és a lehetőség arra, hogy tudjunk valakiket, tehát az embereket támogatni, meg az intézményeket. Sikeres gyulai lett Fazekasné Magda Erzsébet, akinek az SM betegekért végzett munkáját ismerték el. A Békés megyei SM Egyesület alapítványának elnöke helyett unokaöccse vette át a díjat. A Várfürdő kommunikációs igazgatója, a korábban országos televízióknál dolgozó Dombovári Vanda a fürdőváros hírnevének növeléséért vehette át a díjat. Érzelmileg megérintett a díj, a bizalom, amelyet belém vetettek, és mindaz a sok-sok ismerős szembár, akit láttam a sorok között, megindító volt, nem tagadom. Többek között a tüdőgyógyászatban végzett munkájának elismeréseként vette át a díjat Fazekas Zséb, aki 1979 óta dolgozik a gyulai kórházban. Nekem ez azt is jelenti, hogy most dunántúli származásom után végre igazi gyulai polgár lettem, és a közösségnek ezt az elismerését mindenféleképpen biztatásnak értékelem arra, hogy az előttünk álló további feladatokban. Az elmúlt évtizedek egyik legnépszerűbb tanáregyénisége, Kereskényi Miklós is sikeres gyulai lett. Az Erkel Ferenc Gimnázium egykori igazgatója a tanítás mellett kiemelkedő történészi kutató munkát is végez. A legfontosabb az, hogy ebben a jó érzésben, hogy egy civil szervezet. Hihetően is, én hiszem is, hogy őszintén, alkalmasnak talált erre. Tehát nem mecénások, nem politika, hanem valószínűleg a civil kurázsi. Én nagy sikernek nem érzem, köszönöm. A sikeres gyulai diák címet az ELTE hallgatója, Balási Fanni vette át, aki már gimnáziumban is kiemelkedő eredményeket ért el. Nem igazán tudom, hogy fiatalon mondhatja az ember magára, hogy sikeres, nyilván ez majd egy hosszabb úton derül ki, hogy az, de mindenképpen megtisztelő, és köszönöm azoknak, akik így gondolták, hogy megérdemlem. A díjak átadása után a Hot Jazz Band koncertje zárta az ünnepséget.